Szigorúan tilos italt tartani a játékgépen. Ki van írva? Véletlenül kiborul és belefolyik a hülye söre. Tudja, mennyibe kerül egy ilyen berendezés? Szárba lépjek. Charlie, te vagy az? Csak nem az árverésre. Úgy tudtam, te hulladékfémben utazol. Inkább arról beszélj, miért érdekel téged egy kastély? Most ezzel eljössz. Te sem véletlenül jártál errefele. Hölgyeim és uraim, az árverés megtörtént. Kérek minden licitálót, hogy kizárólag a kiosztott táblácskával jelezzenek. A kezükkel hiába kalimpálnak, azt nem tudjuk figyelembe venni. Maga mit csinál? Még nem is mondtam az összeget. Bocs, csak gyakoroltam. Tehát a kastély kikiáltási ára 200 millió forint. A következő licit 210 millió forint. Nem lehetne kicsit lassabban? Az ügyfelemmel meg kell konzultálnom a fejleményeket. Egy frászt! Maga csak ne konzultáljon itt. Erre nincs idő. Vagy elel, vagy elmegy. Tehát, hol is tartottunk? 210. Mi van magával, Csordásné? Én, ami 80 000 forintból sem jövök ki. Éheznek a gyerekek, a férjem munkanélküli. Én ennyi pénzt nem akarok megnevezni, mert ha otthon elmondom, a férje fölköti magát a félikész házunk padlásán. Azt hiszem, elfogadhatjuk a jó asszony nyújtottságát. Elég, ha annyit mond az árverező úr, hogy 210. Mindenki tudja, hogy mire gondol. Ő neki meg megmarad a férje. Nem tudom, hogy szabályos-e. Mert ugye itt a korrekt összegnek kell elhangoznia. De jó. Ezennel kivételt teszek. Azt fogom mondani, hogy mogyoró. Jól eszik, Csordásné? Igen, köszönöm. Akkor folytassuk az árverést. A következő licit 220 mogyoró. 230 mogyoró. 240 mogyoró. 250 mogyoró. Az ügyfelem javaslata, hogy fejezzük be ezt az idióta mogyorózást, és a kastélyért felajánl 500 millió forintot. 500 mogyoró. Atyaisten! Senki többet először? Senki többet? Másodszor? Senki több? Tehát az úr is megadja az 500 mogyorót? Mennyit? Nem, tévedés. Csak mutatom, hogy megtaláltam. Az a szegény asszony az meg... Nagyon magabiztos a lökőtáblát, de ráteszem a nyakam, hogy kamusztál. Miért? Te talán nem. Mi? Na gyere csak! Én soha nem kamuzok. Te Charlie, mi lenne, ha társulnánk? Ismerjük egymást vagy 20 éve, hát nem? Veled? Na ne, nem küldtem legelni az eszem. Nem vagy szomjas. Figyelj csak ide, miért ne társulnánk? Vagy talán nem bízol bennem? Nézd a szemembe. Melyikbe? Nem bízol. Nem erről van szó Pestán. Neked az ujjadat sem kell megmozdítanod? Megveszünk egy kastélyt. Attól kezdve csak hallgatod, ahogy kattog a pénztárgép. Bocsánat, hogy beleszólok. A kastély árverésre jöttek az urak? Miért kérdi? Mert véletlenül megütötte a fülemet, hogy kastélyt szándékoznak venni. Tudok én egy másik eladót. Nem is olyan messze. Igen? És hol? Úgy 30 kilométerre innen. Szigetkevén. Az asszony odavalósi. Elhagyott. Visszamenekült az anyjához a gyerekkel. A cafka. Hé! Nyugalom! És mi van a kastéllyal? Évek óta árulja az önkormányzat. Mondjanak egy összeget, aztán menjünk. Hát mondja maga. Mennyire tartja? Hagyj Pistán, húzzunk innen. Várjuk meg, mennyi a téma. Jó, tessék, kezdjünk el licitálni. Mondok egy összeget, csak próbakép. Erre maga is mond egyet.
Na szóval, nem kell megsértődni, csak a licit kedvéért. 100 000 forint. Mi? Most hülyeskedsz? Akkor menjünk. Hiszen mondtam, hogy nem kell megsértődni. Dehogy sértődtem. Menjünk az irodába, írjuk meg az adásvételt. 100 000 forintért. Annyiért. Na, jöjjenek már. Te, ez be van nyomva, nem látod? Akkor gyorsan írjuk meg a szerződést. Ja, elfelejtettem. Szeretnék még egy quadmotort. Csak privátít. Tudják, ajándékba. Nagyon régóta fáj a fogam egy ilyen vadállatra. Brum, brum. Hogyne, ez természetes. Lesz Klád. De várjunk csak! Most többe kerül, mint a kastély. Fel nem foghatom. Miért adták el a kastélyt ennyiért? Mert meg van átkozva. Mi? Ki? A kastély. Azt nem mi félreátokról van szó, tata. Hát, átokról. Azért nem vette meg senki. Átok? Na persze. Köszönjük a felvilágosítást. És ahhoz mit szólna, tata? Ha itt egy turista paradicsom lenne. Ha csak úgy hemzsegnének a büdös pacák a fal utcáin. Hozzászoknék. A kommunistákhoz is hozzászoktam. De ez biztos könnyebb lenne. Úristen, ez gyönyörű. Hát, bazi nagy, az biztos. Mekkora legyen egy kastély, apuka? Ne csinálja már! Látjátok, ez lesz az új otthonunk. Hogy tetszik? Úristen, ez gyönyörű. Hát, bazi nagy. Na, akkor lássuk, mi van bent. Nem értem, miért kell ennyi flanc, meg ezek a pálmafák. Minek ide ilyen dzsungel környezet? Vagy talán málik a vakolat, és ezekkel kell takarni? Ugyan már, Ferenc, láthatod, hogy minden új. Édes Istenem, mennyibe kerülhetett mindez? Jaj, anyuka, ne beszélj erről apuska előtt. Ez a Charlie haverod még mindig előzetesben van? Nem haver, cégtárs. Csak napok kérdése. Prima ügyvédje van. Na, akkor mutasd meg nekem az irodámat. Szeretném berendezni a saját ízlésem szerint. Milyen irodát? A szálloda igazgatói rezidenciát. Remélem délelőtt nem süt be a nap, mert akkor nem tudok gondolkodni. Azt hiszem, apuka félreértésben van. Az igazgatói állás már be van töltve. Be van töltve? Mivel van töltve? Drága apuska, úgy gondoltuk, hogy maga élje csak a megérdemelt nyugdíjas napjait. Izgalmaktól mentesen? Na várjunk csak. Azt akarod mondani, hogy azután, hogy a 2 sörözőmet és a játékgépeket eladtam, hogy nem én vagyok az igazgató? Azt a focista modorodat! Megkértem apuka, hogy ezt többé nem mondja. A sörözők nem a magáig voltak, hanem a családé. De a játékgépek az én ötletem volt! Azt hoztam pénzt egy gyökér! Nagypapa! Tessék, Tibike, mit szeretnél? Mikor megyünk horgászni? Már is, kicsikém, mindjárt megyünk és kifogjuk azt a hatalmas, óriásbajuszú harcsa királyt. A pancser harcsát. Állj, tegyék le, nem jó helyen van az ágy. Éppen az ágy helyére kellene tenni a szekrényt. És az ágyat hova? Ide a sarokba. Igen. Jézusom! Te itt vagy? Csinálják csak. Azt álmodtam, hogy berepült egy szellem. Itt repkedett a szobában, és felemelt, mint egy piét. Szellem? Jól van, nyugodj meg. Azt hittem, lementél reggel a partra halat lesni. Hogy mennék én most a partra? Szolgálatba helyezem magam, és megkezdem a munkát a szállodámban. Milyen munkát, Ferikém? Jaj, Istenem, mit akarsz csinálni? Hogy mit? Felledítem a vállalkozást. Jaj, csak azt ne. Akkor nekünk befellegzett. A Pistával meg ne akaszkodj össze. Megértetted? Hagyjad, hadd csinálja a dolgát. Ő az igazgató és punktum. Hagyom én, még ha nem is illik bocskorra a sarkantyú. De nem fogom a sarokba állítva lesni, hogy viszi csődbe a cégünket és herdálja el az összes vagyonunkat. Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt, apuska. Nem ment ki a partra. Nem hagynátok békén azzal a parttal? Az a part felőlem le is szakadhat. Mutasd, kislányom, a szobafoglalási könyvet. Miért? Mert érdekel. Valahol itt van. Holnap felveszünk egy recepcióst. Minek? Hogy itt testpedjen naphozhat a mi pénzünkön?
De apuska, szálloda nem létezik recepció nélkül. Ki mondta, hogy nem kell recepció? De egy kulcsot ki tud adni bárki, aki a legközelebb van ide. Felszerelünk egy csengőt, ami mindenhol megszólal az épületben. És ide jössz te, vagy én, vagy az igazgató úr, és kiadja a kulcsot. Látod, kislányom, így kell spórolni. Na végre megvan. Mi ez? Hol vannak a vendégek? Ez üres? De apuka, csak holnap nyitunk. Holnaptól jönnek. És kicsodák jönnek? Senki nem foglalt előre szobát. Ez hogy lehet? Feladhatok egyáltalán hirdetést? A Pista azt mondta, hogy a legjobb reklám a szóbeszéd, hogy majd elterjed a híre. Elterjed, persze, mint az ő bundabotrány, amikor kiesett a kecöl. Most azonnal beszélni akarok vele. Ismeretek? Bízza ezt ránk, apuka. Minden zsír lesz. Tologani fognak a vendégek. Épp azon gondolkodom, hogy szűk lesz a kastély előtti parkoló. Nem a parkoló szűk, igazgató úr, hanem a te agyad. Meglátszik, hogy nem volt még pecabot a kezedben. Tudod te, mi ez a beetetés? Nem fog ide látogatni senki, legfeljebb a végrehajtók, ha nem reklámozzuk valami olyasmivel, ami megkülönbözteti a tucatnyi kastélytól. Miért kellene megkülönböztetni? Ez is pont olyan fájintos, mint más fájintos kastély. Kívül-belül. Kívül nincs is semmi baj. Ez rád is igaz. De belül már komoly aggodalmaim vannak. Azt mondtad, hogy azért tudtátok olyan olcsón megvenni, mert a helyiek szerint el van átkozva a kastély. Hát ez az! Itt van az ötlet, ami aranybányává változtatja ezt a helyet. Te megbolondultál? Úgy akarod reklámozni, mint egy elátkozott kastély? Csendben maradnál? Ma éjjel volt egy álmom. Egy szellem repült be az ablakon. Még most is libabőrözök, ha rágondolok. Vártam, hogy eltűnjön, de nem. Oda lebegett az ágyhoz, én majdnem becsináltam, hogy most mi lesz, de egyszer csak hus, kirepült az ablakon. És hová repült? Azt honnan a fenéből tudnám? Nyilván valami szellemtanyára. De nem az a fontos, hanem az éca. Az nem hagyott nyugodni. Mert mi lenne, ha elhíreztelnénk, hogy ebben a kastélyban szellemmel is találkozhat a kedves vendég? Kélyesen borzongva lépnének be már a recepcióra is. Forgatnák a fejüket, hogy melyik sarokból ugrik elő kísértet. Lehetne szellemriasztó amuletteket, bizbaszokat árulni. Az étlapon lehetnének vérfagyasztó nevű ételek. Például húscsafatok sikolymártásban, vagy pörkölt boci zombi salátával. Na, mit szóltok? Biztos, hogy jól van, apuka? Hát nem fogja fel az üres fazék agyatok, hogy micsoda zseniális ötlet pottyant ki a szellemből? Azon a fejemből? Na, én megyek. Még az egész konyha egy csatatér. És össze kellene állítani már az étlapot. Holnap beesik ide egy rakás vendég, és azt se tudom, mit fognak enni. Megyek én is, és megtárgyalom anyukával, miféle ételek jönnek ki pár százasból. Rózsi, te menj a hivatalba. Miért nem adják már ki az engedélyt? Várjál, vigyél magaddal kenőpénzt. Hát én levegő vagyok. Még nem mondtatok semmit, hogy mi legyen ezzel a felülmúlhatatlan écával. Megmondom, hogy mi legyen. Felejtse el. Minél hamarabb. Na, várjál csak. Azt mondod, felejtsem el? Felejtsem el életem legnagyobb ötletét? Apuka, pihenjen. És ha lehet, folyamatosan. A gyerekek nem sokára megjönnek az iskolából, és menni kell Tibikével horgászni. Márpedig itt szellemek lesznek. Tibike, hallottál már a szellemekről? Nem, mik azok? Kísértetek. Meg kell ismerjél meséket, amikben Ódon kastélyban egyszer csak megjelenik egy lény. Egy légy. Nem légy, hanem lény, Tibike. És ez a lény láthatatlan. És csuda érdekes dolgok történnek, amikor megjelenik. Ha láthatatlan, akkor hogy jelenik meg? Nagyon okos vagy, Tibike, de ezzel ne kérkedjél soha. Megígéred? Nagypapa, a nagymama üzeni, hogy ideje bemenni. Tűnés, a nagypapa éppen a szellemekről kezdett mesélni. Milyen szellemekről? Ferenc! Ferenc! Elment az eszed! 9 óra van! Na és akkor a kísértet. A vérrel teli vödröt rázúdította a csontfázra. Az megrázta magát, és kacagott. Láthatóan új erőre kapott a vértől.
felemelte az üres koporsót, és hozzávágta a szellemhez. A gyerekek még nem is vacsoráztak. Már régen az ágyban lenne a helyük. Gyerünk, gyerünk, sipirc haza! Nem akarunk a kastélyban aludni! Nem Maradj akarunk már! a kastélyban aludni! Nincs vita! Feri, mit csináltál ezekkel a gyerekekkel? Tisztára le vannak izzadva. Sárika! Tibike! Holnap folytatjuk! Na mi van? Jöttek már? Még nem. Jó napot! Nyitva vannak? Hogyne! Tessék bejönni! Hova tovább, a szüleim itt laknak Szigetkevén. És jöttünk be, mentünk be, láttuk, hogy felújítják a kastélyt. Az utolsó küszöbig. Tiszta új az egész. Éppen ma nyitottunk. Az építkezés közben történt valami? Mire tetszik gondolni? Baleset? Megőrülés? Öngyilkosság? Semmi. Az égvilágon. Hát csak azért, mert a faluban azt mondják, hogy átokül a kastélyon. Most jut eszembe. Volt néhány különös eset. Egy köműves például váratlanul leesett az állványról. Ugyan már, apuka. Maga itt se volt. Én meséltem. Az még részeg volt. És ki is rúgtam. Nekem ez nem tetszik, Lajos. Hallottad, hogy részeg volt? A szüleim házát éppen fölújítják, és nem tudunk ott aludni. Hova tovább néhány éjszakára kivennénk egy olcsó szobát. Tessék oda lejteni a recepcióhoz. Jani, vidd a bőröndeket az északi szár 14-esbe. Nagypapa, kész vagyok a házival. Mehetünk. Mit csinálsz? Egy új hálóruhát készítek magamnak. Hálóruhát. Bárcsak megmutatom. Azért mutatom meg ezt a titkos hálóruhát, mert hogyha ebben látnál meg éjjel, amikor mész a WC-be pipilni, ne ijedjél már! Nem fogsz megjedni? Á, dehogy. Tibike, nyugi, én vagyok az. Nagypapa? Megígérted, hogy nem ijedsz meg. Nagyfiú vagy már. Mit csinálsz itt? Én is megyek pipilni. Megengeded? Na menj vissza alukálni. És tudod, ez a mi titkunk. Ez nagyon béna hálóruha, nagypapa. Bocsi. Jó éjszakát! Szép álmokat. Mi történt? Egy kísértet. Ugye, Hilda, nincs ott semmiféle kísértet. Ott téblábolt, aztán kiment. Biztos megint valami hülyeséget álmodtál. Igen? Akkor mitől dölt fel a vízes kancsó? Hát ez furcsa. Hova tovább lehet, hogy én löktem föl, amikor jöttem a fürdőből. Megőrülök ettől a hova továbbottól. Nyugodj meg és aludjunk. Egy percig sem maradok ebben a kastélyban. Gyerünk, öltözést pakoljunk. Azonnal el akarok menni. Nem érted? Kelj fel!
Most azonnal elmegyünk. Hogy ilyen hirtelen? Ebben a házban kísértet van. Ó, csak nem. Bármintha ezt már más vendég is említette volna. Milyen vendég? Hova tovább nem annyitottak? Ha még egyszer meghallom, hogy hova tovább, elválok. Gyere már, tovább megyünk. Hova tovább? Most timmelt. Bemegyünk Ráckevére. Pillanat, már is nyitom. És milyen volt a kísértet? Úgy értem, ijesztő és félelmetes? Inkább idiótának tűnt. Na, nyissa már! Idióta? Csiszolunk rajta. Főpróbának nem volt rossz. Megyek be takarítani a szobába, és látom, hogy eltűnt a holmiuk. Az éjszaka mehettek el. Az összes vendég elment. Az első éjszaka. Itt van a kulcs. Tényleg elmentek? Na várjunk csak. Maga engedte ki a vendégeket az éjjel. Jó reggelt. Milyen vendégek? Maga bealudt. Munkaidőben. Sajnálom. Úgy tűnik, akaratom ellenére szolgálaton kívül helyeztem magam. Én meg az ajtón kívül helyezem magát. Menjek ki? Ki van rúgva? De... Az őr húzta a lóbőrt. Így csak az apuka engedhette ki őket. Apuka felkelt az éjjel? Tudja, ménkű. Én mindkét fülemre aludtam. Na menjünk csak be hozzá. Apuka, ébresztő! Ne ilyen baka hangon, mert harapós lesz. Feri. Ferikém. Csak valamit kérdeznénk, Ferikém, aztán alhatsz tovább. Milyen fenét akarsz? Apuka, mi történt az éjjel? Miért? Mi történt? Apuka engedte el a vendégeket? Miért rongyoltak el az éjszaka közepén? Hol van a szobára? Hagyjátok aludni, ügyeletben voltam. Fatiszta! Na de aztán most már, ezt már nem hagyhatom! Rózsika, Vilma néni, főnök úr! Jöttek vendégek? Mi? Vendégek? Gyerünk! Vendégek! Késünk a nagyságáknak, miben segíthetünk? Nos, egy éjszakát szeretnénk eltölteni a kastélyban. Ennek akadálya semmi, hölgyeim. Északi vagy déli fekvésű szobát szeretnének? Egy barátnőnk volt itt tegnap a férjével. Azt a szobát szeretnénk mi is. Északi szám 14-es. Hát nem is tudom, ki van-e már takarítva? 1 perc és kész lesz. Addig meghívhatom a hölgyeket egy kávéra? Miért is ne? Jani, vidd a hölgyek podgyászát a szobájukba, erre tessék. Megmondtam, hogy ő nem utasítgathat. Csak én, vagy a feleségem. Akármit mond, elengeded a fület mellett. Most akkor? János, vigye a holmit az északi szám 14-es szobába. Igazgató úr, nem mehetek haza, mert az asszony leveri a vesémet, ha megtudja, hogy kirúgtak. Hát vigyen ki nálunk szobát. Van egy ágyas is. Lehet, hogy annyira feldühödik, hogy ide jön. Miért nem az asszony biztonsági őr? És maga főz otthon? Hentes. Na jó, kap még egy utolsó lehetőséget. Szóval reggel felhívott Hilda, hogy különös élménye volt az éjjel ebben a kastélyban. Egy szellem jelent meg a szobájukban. És hogy jellemezte a szellemet? Borzasztó, rémes, félelmetes? Nem, inkább hülyét mondott, hogy bejött egy hülye szellem. Jó, de miért hívta fel magukat? Mert tudja rólunk, hogy mi borzasztóan érdeklődünk a misztikus dolgok iránt. Én ezotéria tanácsadó vagyok, Mirtil pedig jósnő és parapszichológus. Ezért, ha hírt kapunk, hogy valahol különös dolgok történnek, oda megyünk körbe szimatolni. És ha a megérzésünk azt jelzi, hogy érdemes komolyabban venni a dolgot, akkor ráhangolódunk. És itt most mit éreznek? Rá tudnak hangolódni? Az csak abban a szobában derül ki. Nos, hölgyeim, éreznek valami különöset?
Még nem érzek semmit, de nappal ez természetes. Napnyugta után erősödnek a transzcendens aurák. Mi a rák? A kisugárzás. A nem fizikai lényeknek is van kisugárzásuk. De igazából csak éjjel aktivizálódnak. Bizony, hogy aktivizálódnak? Hát addig is jó pihenést, és ha lehet este ne zárják be az ajtót, mert teszem azt, jön az a bolyongó szellem ott kinn a folyosón, ugye, és be akar jönni, kicsit szellemteni, minek bajlódjon a zárral, ugye? Jó szórakozást, hölgyeim! Ze a sasa, ticsikkanát mit kisztál? Menticsik, gémgyoza, ótja, avrázdja, menabráz. Témes mesdut a lörkemmel lesz. Küstisszék őle a teketélek. Eko. Ez a család kissé zavarosnak tűnik, nem? Semmi probléma, csak a gondnok súlyos egy kicsit. Ja, de a meló nem rossz. Szuper! Én néha elbújok egy üres szobába, hogy ne lássák, hogy unatkozom. Egy nap alatt kiolvasok 5 bulvárlapot. Megmondhatnád, hogy éppen melyik szobában unatkozgatsz. Kettesben jobban múlik az idő. Nem vennél vissza a padlógázból? Még csak 2 napja vagyunk kollégák. Attól fázok, hogy nem is leszünk sokáig. Ha nem lesz kunsaft, lehúzzák a rolót és mehetünk a fenébe. Na, vége a mai robotnak? Ki vagyunk dögölve, annyit gürisztünk. Én alig állok a lábamon. Béla, hallotta, hogy valami szellemet láttak tegnap éjjel az egyik szobában? Ugyan, ez egy marhaság. Viszlát, Béla. Szerintem is csak mondtam. Jó ét! Viszlát! Na, más se hiányozna? Csak egy szellem. Béla! Járőrözzön körbe a folyosókon! Minek? Üres az egész kastély, csak egy szoba foglalt. Hogy minek? Mert maga az őr és kutya kötelessége járőrözni. Na menjen! Nem jönne velem. Moziba ne vigyem? Menjen már, mert ki lesz rúgva. Több zseblámpa kéne. Lév, öttek mezit. Knujraf, gilefjé? Kuillaborgem. Zekle. A Paracelsus. Nyám né modnom. Sötétség urai, démonok, szeráfok, ördögök, halljátok kérésemet a föld minden szegletében. Ha van ezen a helyen átokkal sújtott lélek, amely örök elkárhozásra van ítélve, engedjétek vissza az árnyék világba, hogy lelkét megtisztítsam. Émes. Šucīt jūt no šot noptetīs tegevus. Tahme žuciba. Tad uz zienģene inē tetarī tegevus inlogameb. Mi ez? Hol lenni? Hol? Hol? Tuzá néjele metteh devét. Edmen messzih. A Paracelsus gevősz mentőjebb. Kuillaborg íg a ettekeftáigam. Intrétött lezze. Te ki lenni? Kísérted. Én Olemp Mancini. Tatolla. Kié ez kastély?
Zerrét doch inlüreg is koff. Sag das sieht mir man. Kidöküm. La nocelleflek inneta erten, zátrich. Gém som sizelej. Erinye gém men túlzom ikahos. Kísértet. Egy igazi kísértet. Nem ittam semmit, nem is álmodom. Egy kísértetet láttam. Jézusom! Szellem van a kastélyban. Úristen! Ezoterikusok, szellemvadászok, figyelem, a szavolyai kastélyban szellem van. Milyen kastély? Ez lenni Eugen kastély. Mit keres szolga itt? Jó reggelt! Jó reggelt, Vilmácska. Ma hát főre főzünk, a személyzetet leszámítva. Hány? Ketten jöttek tegnap, tehát 2 főre. Nézd már! Hát ez meg mit képzel? Bekvártiózza magát a konyhába. Hé, ember! Hogy képzel, hogy itt durmol? Anyuka, még 4 vendég érkezett. Most nézd meg! A konyhába nyúlt el, mint macska a kemencén. Hol vagyok? Na szedje a holmiát, és alászolgálja. Ki van rúgva? Mit mondtál? Még 4 vendég? Ja, Istenem! Mari, elő a nagy fazekapukat! Középüzemre kapcsolunk! Ferikém, gyerünk felkelni, mert rengeteg vendég érkezett. Rám mosolygott a szerencse. Mi van? Be kell állnod a csatasorba. Pista és Rózsi nem győzi a sok vendéget. Jaj, Istenem, annyira örülök. Ne süttesd a hasad, hanem igyekezz. Na erre már nem lesz szükség. Szentséges ég! Kísértett van a kastélyban. Eszpre, üneltét lesz. Ezt nem lehet bírni. Megszállták a szállót. Kedves gondnok úr, fantasztikus éjjel volt. Láttuk a szellemet, a saját szemünkkel. Jöjjön, most mi hívjuk meg egy kávéra. Az imént hosszabbítottuk meg a szobafoglalásunkat. Ezt nem hagyhatjuk ki. Egy igazi kísértet van a kastélyban. Csak azt mondják meg, hölgyeim, hogy eddig én miért nem láttam itt feltűnni ezt a kísértetet. Na azért mi is tettünk a dolog érdekében ezt-azt. Szeánszon hívtuk egy régi szellemidéző imával. És erről miért nem szóltak nekem? Egy szállodában nem lehet csak úgy szellemet idézni, benne van a házrendben. Azaz nincs benne, de ez mégiscsak beavatkozás egy szálloda életében. Ugyan? Mit gondol, miért lett hirtelen ennyi vendégük? Feltettük a világhálóra. Mit? Milyen hálóra? Az internet szellemekkel foglalkozó oldalaira. De ma reggel már a bulvárlapok is közölték. Azt mondják, hogy a szellem miatt. Várjunk csak, hogy egy kísértetre haraptak rá. Ezért jöttek ide? Ébredjen fel, gondnok úr! Mi más miatt rohanták volna meg a kastélyt? Sikerült! Tudtam, hogy bejön, pedig hülyének néztek. Zseni vagyok! Még hogy fájtos kastély, ostoba focista, zseni vagyok! Hát te még mit csinálsz itt? Fejezetein áll minden, te meg itt lopod a napot. Menj és segíts Janinak a bőrönthordásban. És a konyhán is kell a szorgos kéz. Bocsánat, hölgyeim, bejött Vilma. Zseni vagyok! Majd a konyhába gyere be. 10 kiló burgonyát kell délig megpucolni. Na, menj. Fel kell venni még egy szakácsot. És egy kézilányt. Felveszünk, anyuka! Beindult a vállalkozás. Lesz haszon bőven.
Nem kér egy sört? Pálinkád nincs. Dehogy nincs. Pistám, én nem értem, mitől lett ez a vendégroham? Hogy mitől? Prima a szállodánk. Elterjedt, hogy fájintos. De ilyen hamar. Tegnap ketten, ma meg telt ház. Ezt én nem értem. Látjátok, hogy nem kell ide reklám. Apuska marhasága, hogy kísértetek. Hogy? Ez a rakott padlizsán kicsit túl fokhagymás volt. Legalább nem etted halálra magad. Halál. Halál. Valahogy bizserget ez a szó. Téged nem? Dehogy nem. Érzem én is. Mintha itt tólálkodna valahol. Halló! Nem térnek be az éjszakai bárba? Van benne rulett és marha nagy nyeremények. Nem, köszönjük. Más dolgunk lesz az éjjel. Van nekünk éjszakai bárunk is, szerencsejátékkal. Jack Black. Kellemes kikapcsolódás, izgalmakkal. Ne mondja! Olyanoknak látszunk, mint akik arra hajaznak, hogy megkopasszák őket semmi perc alatt? Köszönjük, de az éjjel más izgalmakra számítunk. Igaz, te Moby Dick? Miért akar mindenki kupakolni egy szállodában? Mi sem maradjunk ki a bracsból. Hát pont az hiányzik nekem egy ilyen hajtás után. Aj, na, megyek és megdöglök. Még egy ilyen nap, és hívhatjátok a hullaszállítót. Anyuka, hova viszi azt a kloffolót? Mindegy. Reggel úgyis a diós kiflivel kezdek. Ferenc hol van? Esti mesét mond a gyerekeknek. Apuka, miért kell halálra rémiszteni a gyerekeket? Tehát én csak a Jancsi és Juliskát meséltem. Akkor miért bögnek? Talán kicsit túlszíneztem. Tehát, amelyik cédula megmozdul, az a kérés teljesülni fog. Ide az asztalra tegyük a fontosabb kéréseket. A gyermekáldást, a lakáskölcsön kifizetését. Figyú! Szerintem a balatoni kecó is fontos, meg a BMW terepjáró. Nem tudom, hogy az jó ötlete. A feszületet nem szeretik a kísértetek. De az egyetlen védelmi eszköz, ha ártani akar. Viszont azt kockáztatjuk, hogy megérzés egyáltalán nem jelenik meg. Akkor letakarom az ágyterítővel. Jó, de feküdj rá, hogy ne érezzel semmit. Ez szerintem marhasság, de rendben. Így elég kényelmetlen lesz eltöltenem az éjszakát. Ne nyafogd már, lehet, hogy korán jön. Na? Te szent ég! Az összes megmozdult! Atya világ, ez nem lehet igaz! Gumibogyó, minden kívánságunk teljesül! Itt volt a szellem! Mi bajod van? Álljál már le! Kinéztem a folyosóra, és egy nyomorult szellemet se láttam. Húzat! Ez mi volt? A büdös francba. Eltörött. Miért nem tudtál jobban vigyázni? Ez nagy bajt hozhat. Azt hiszed, én nem tudom. Mit csináljunk? Feküdj vissza rá, gyerünk! Én meg rátfekszem, hát akkor nem érzi meg a szentségtörést. Remélem, mi hamarabb megjelenik. Figyeljen, Béla! Ha az éjjel bármi különöset észlel, nem pánikol, nem lövöldözik, nem hívja a rendőrséget. Ha így lesz, elintézem, hogy ne rúgják ki. Én úgyis elalszom, nem tehetek ellene semmit. Ma éjjel nem fog. Tehát, ha valami szokatlant tapasztal, csak is engem ébreszt. Megígéri? Ha ébren leszek, megígérem. En küünletem sigemza őzédi tesrev. Kuilaborgem. Rám tehet juh, kansátolgaz. Iszevsékacs, küjleregnélev. Csnin medveggéle gerinzorbosz. Oly, küjcek.
Sötétség urai, démonok, szeráfok, ördögök, halljátok kérésemet a föld minden szegletében. Laissez-moi en paix. Comment est-ce que je me trouve ici? Comment me libérer de cet arrière-monde terrible? Idioták! Na végre aludhatok. Ennyi hozama legalább van a nyűves kísértetnek. Majd csinál ő itt műsort. Ha. Remélem nem pont ide fogja enni a fene. Mi van? Mit mondasz? Semmit. Álmomban beszélek. Ja, akkor jó. Ti láttatok valamit? Nem. Az égvilágon semmit. Történt valami? Ez az, hogy semmi. Hát ez szuper. Itt szobrozunk több órája a nagy semmire. Mi történt? Miben segíthetek? Mondja, szokott itt találkozni éjszaka szellemmel? Miféle szellemmel? Pontosabban kísértettel. Tréfálni tetszik. Ha én találkoznék egy kísértettel, először is telecsinálnám a gatyám. Itt valami bűzlik. Lóvátevést gyanítok. Mondja, történt bármelyik éjjel valami szokatlan itt? Semmi. Ha csak az nem, hogy mélyen elaludtam az elmúlt néhány éjszaka, hiába vedeltem a kávét. Szerintem nincs itt egy fia szellem se. Ez az egész egy oltári nagy kamu, és palira vettek minket. Télak, aztán reggel húzunk innen. De nem fogunk fizetni. Azt leshetik. Te vagy a legjobb. Csukodi Balázs. Nem olyan, mint más, mint Kocuk Balázs. Na, még egy folyosó. Azt a... Ferenc! Baj van, mennek el! Mi van? A vendégek jelentkeznek kifele, elmennek. Mi? Mennek el? Valami csalást emlegetnek és egy szellemet, ami nem jelent meg. Nem jelent meg? Hát hol az ördög valagában volt? De meg miről beszélsz? Most nem érek rá, meg kell állítanom a vészt. Szégyeljék magukat! Hol van a szellem? Milyen szellemről tetszik beszélni? Ne hagyj az ártatlant, elhitették, hogy kísértet van a kastélyban, balira vettek minket. Na anyukám, vegyél vissza ebből a stílusból. Mi semmiféle kísértetről nem tudunk. Itt a számla, kérek 20 000 forint. Csak a pénzünkre Mi még van utaztak. pofájuk ennyi pénzt kérni a semmire? Nem fizetek. Hová, hölgyeim és uraim? Mi ez a sok felháborodott és izgatott arc itt ebben a szép kastélyban? Ne nyomja ezt a nyálas szöveget, mi itt átlettünk verve. Úgy van, becsaptak. Smapu az egész. Légtársaság! Befűztek minket. Nincs itt semmilyen szellem. Hogy? Egy pillanat, jól hallottam? Azt mondta valaki, hogy itt nincs szellem? Úgy van. Becsaptak. Sehol semmi. Hülyének Még néztek egy furcsa bennünket. árnyék sincs. Egy árva kísértetet se láttunk. Én meg azt mondom, hogy van kísértet, mert találkoztam vele. Igen? Na és hogy nézett ki? Fehér apáca ruhát hord, és borzasztóan félelmetes volt, ahogy megjelent, moccanni sem bírtam. És amikor megszólított, minden erőm elhagyott. És mit mondott? Hogy őt valami Olimpia Mancinak hívják. Apuka, mit hadovál? Mi is láttuk. Tegnap előtt éjjel. A folyosón. Igaz, csak hátulról. Előtte egy szeánszon a Paracelsus által leírt szellemidéző szöveget mondtuk el. Arra figyeltünk fel, hogy szellő fut át a bezárt ablakos szobán, és a folyosón az összes kép bum, leesik a földre. És amikor kinéztünk a folyosóra, láttuk, ahogy elmegy. Ez csak vaker. Be vannak építve, átverés az egész. Mi lenne, ha még egy éjszakát kipróbálnánk? De ha ma éjszaka sem ad jelt a szellem, holnap kollektíven feljelentjük a szállodát csalásért. Köszönöm, hölgyeim, ezért kapnak 2 ingyen belépőt a közelben lévő Kék Duna Wellness fürdőbe. Ó, ez isteni. Köszönjük. Apuka, találkozunk az irodában. Na ezt jól megcsinálta apuka. A hülye szellem marhasága.
Alaposan betett nekünk. Megállapodtunk, hogy apuka semmit sem csinál, csak pihen, és néha elmegy pszichológushoz. Most mit zajongsz? Tele van a szálloda? Tele? Hát akkor... Jaj, Ferenc, megint feltetted a bajt főni. Hallotta apuska is, nem? Hogy csalásért feljelentenek minket. Csalásért. Már miért jelentenének fel? Mert nem tudunk felszolgálni egy szellemet. Hát talán apuka, beöltöznek is értettek? Ugye? Nem, soha. De miért kellene beöltözni bárkinek, amikor van egy teljesen eredeti szellemünk? Félek, hogy ez az egész már az agyára ment. Hallottátok azt a két nőt? Ők is látták? Ugyan két hóbortos kipingált szotyka. Akkor tessék, mondja meg apuka, mi a frászt csináljunk? Megkeressük azt a mancit, és szépen megkérjük, hogy egy kicsit kísértsen az éjszaka. De hol a fenébe keressük? Hát, ha én szellem lennék, bár ezt nehéz elképzelnem, én olyan helyen húznám meg magam, ahol ritkán háborgatnak. Na jó. Anyuka, menjen vissza a konyhába. Rózsi, te menj a recepcióhoz. Mi meg apukával felmegyünk a padlásra. De ez nem kerülhet bele a családi krónikába. Nem tudhatják meg a gyerekeim, hogy hogyan tette szamárrá magát az apjuk. Hallottátok? Egy cucc se nekik! Manci, Mancika, itt pihenged? Merre van? Ugye nem fog megjeszteni? Manci? Manci! Tisztára meghűltem. Manci! Apa, mit csináltok itt? Hogy kerültök ide? Éppen hazaértünk, és láttuk, hogy mentek valahova. Ki az a Manci? Egy macska. Azt keressük. Hogy keressük mi is? Szó se lehet róla. Menjetek a szobátokba. Hagyjad! Hát, ha a kísértet szereti a gyerekeket. Megenni. Cicic. Cicic, Manci. Cicic. Hát ti hogy néztek ki? Vidd el őket fürdeni. Tudtam, hogy ez egy agyament ötlet. Pedig valahol itt kell lennie a kastélyban. A pince! Hát persze, ott kellett volna kezdenünk. Keressük meg a pincét. Itt van pince? Ez lesz az. A nyakamat teszem rá. Jé, én azt hittem, ez csak egy hátsó bejárat. Valahová. Nincs bezárva. Nekem ez roppant gyanús. Gyere, menjünk be. Ez aztán az elsőrangú szellemtanya. Hát itt bizony lomtalanítani kell. Sürgősen. Isten őriz, ezt a helyet nem szabad háborgatni, amíg meg nem találtuk. Manci! Mancika! Jöjjön elő, Mancika! Na jó, én befejeztem. Én nem csinálok hülyét magamból tovább. Gondnok úr, várjon! Találtunk valami nagyon izgalmasat. Most azonnal be kell jönni a szobánkba. Igen? Szívesen. Megtaláltuk, hogy ki lehet a szellem. Az igazi neve Olympe Mancini. Hát persze! Ő volt Savoyai Jenő anyja, aki fiatal korában Párizsban 14. Lajos kegyencnője volt. Ez pontosan mit jelent? Az ágyasa. És a pletykák szerint az is lehet, hogy Lajos volt az igazi apa. Azután, sok évvel később, amikor fia, Jenő, már híres hadvezér volt, az anyja összeveszett Lajossal annyira, hogy meg is akarta mérgezni a királyt. Az anyját? Nem, a királyt. De a dolog kitudódott, és a nőre súlyos büntetés várt. A fia valahogy kicsempészte Franciaországból, és ebben az eldugott kastélyban rejtette el apácának álcázva, és itt is halt meg. És hogy van tovább? Nincs tovább. De ha meghalt, akkor miért bolyong, mint szellem? Mert talán valami szörnyű bűnt cipel. És addig nem nyugodhat, amíg az meg nem bocsát neki, akivel szemben elkövette a bűnt. Ezt a részt már nem annyira értem, de sok fontos dolgot mondtak, bocsássanak meg, de nekem most sürgős teendőm van. Tak nagyon enelleg melles am leilneigem. Aj, näbnölük, zéhesszel, én záradjamik, takugam.
Olymp Mancini! Jöjjön elő! Fogadni mernék, hogy itt van. Sok mindent tudok magáról. Soroljam? Például, hogy többször is 14. Lajossal bújt ágyba. Na nem, nagy ügy, a legjobb házban is megesik. De hogy valaki egy királyt akarjon megmérgezni... Az volt udvari ármány és csalás. Jó, igazából nem ezért jöttem. Ki lenni te? És zavarni miért? Tisztelt asszonyom, a sürgő segítségét kérem a családom boldogulása érdekében. Ebben a kastélyban van minden pénzünk, és üzleti okokból nagyon fontos lenne, hogy ön néha kísértsen. Mit beszél? Mit csinálni? Hát járkál a folyosókon, megmozgat tárgyakat, lehetőleg nem túl nagy kárt okozva, és így csinál, hogy hú-hú. Ijeszteni? Igen. Idiot! Asszonyom, ne tűnjön el! Muszáj segítenie, hallja? Maga a kastély részet, tartozéka. Így, mint a tulajdonos megbizotja, felszólítom, hogy ellássa a kastély szellemetendőit minden éjjel, éjfél és 1 óra között. Pihenőnap hétfő. De beszélhetünk más hangnemben is. Idehozhatok egy speciális ördögűző szentbrigádot, ez nem tetszene, ugye? Ostoba! Innen nem menni, amíg az átok rajtam. De szerezni viselt ruha fiamtól. És akkor teszek, mit kérsz. És most takarodni! Beszéltem vele. Kivel? Hát azzal a szipirtyóval, a szellemmel. És meg kell mondanom, hogy nagyon kihúzta nálam a gyufát. És hol találkoztak? Visszamentem a pincébe, mert megtudtam róla egy csomó dolgot, amivel előbírtam csalni. Hogy 14. Lajos ágyasa volt, és aztán meg akarta mérgezni a királyt. Várjunk csak! Kitől tudta meg ezeket, apuka? Hagyjál már, nem mindegy. Nagyon nagy a baj, mert ez a királyi lotyó nem vállal fellépést, derogál neki kísérteni. Valami mást kell gyorsan kitalálni. Na ne, apuka, ezt nem veszem be. Ekkora dumát nem veszek be. Mi a duma? Miről beszélsz? Hogy récselt a szellemmel. Máshogy oldjuk meg a problémát. És hogyan oldjuk meg? Hogy apuka öltözik be szellemnek. Hogy én? Ugye te most viccelsz? Ha a vendégek nem látnak ma éjjel valami kísértetnek tetsző dolgot, talán még a berendezés is szétkapják dühükben. Nem, én öreg vagyok már bohóckodni, és különben is rosszak a lábaim. Nem tudnék átérni az északi szárnyból a déli szárnyba, ha minden szobában kísértelem kell. A fenébe. Ez szent igaz. Nincs mese, 4 szárny, 4 szellem. Igazgatói megbeszélés. Apukája az északi, anyukája a keleti szárny. Rózsié a nyugati, enyém a déli. Beszéljük meg a kísértés időpontját. Jaj, nem is tudom. Nem kellene inkább becsületesen megmondani a vendégeknek, hogy nincsenek itt szellemek a kastélyban. Még mit nem? Hogy aztán libasorban menjünk a rendőrségre szélhámosság gyanújával? Úgy van. Apuka szépen belerángatott minket ebbe a szarba. Na, Pókerkire leízom át a focista madarat megpintál! Maradj már! Ha én nem agyalok ki valami üres lenne a szállodán! Amíg a tiszta vizet is fel tudjuk kavarni! Maradj már, vesztek! Édes Pistám, édes apuskám, nyugodjanak már meg! Azt még nem beszéltük meg, hogy mit vegyünk fel? Valami ronda ruhát? Hogy mit? Földig érő lepedőt. Attól rögtön betolnak. Javasolnék 2 lyukat vágni rá, hogy neki ne menjetek a falnak. Éjjel 2-kor indul az akció, hogy már mindenki aludjon. Az igazgatói megbeszélésnek vége. Nekem volna még egy kérdésem. Födőket vihettek magammal? Megjött! Menj, Rózsi, intézd! Már itt is vagyok, parancsoljanak. Mi kijelentkeztünk még reggel, de meggondoltuk magunkat. Ja, adunk még egy esélyt ennek a kócerájnak, hogy virítsanak. Jó, hogy jössz. Mikor állsz neki a lepedődnek? Mi bajod van? Elő kell készíteni, Ferikém, a szellemruhádat, nehogy kapkodás legyen. Ja, az enyém már rég kész.
hogy te milyen rendes vagy. Miért kellett így összegyűrnöd? Most vasalhatom ki. Minek? Egy kastélyban ilyen gyűrötten nem járkálnak a szellemek. Vedd elő a vasalódeszkát. Gyere, segíts már! Még csak 10 óra van, miért veszed már fel? Kipróbálom. Megnézem, hogy áll. Na, milyen? Várjál, a födők! Most nézd meg! Eléggé félelmetes vagyok, ha? Ja, mint egy túlhízott molylepke. Most jut eszembe, nem zártam be a bejáratot. Na, szellem vagyok, szellem vagyok, Béla kollega, ha nem csal a megérzésem, ma mozgalmas éjszakánk lesz. Ezt honnan veszik, gondnok úr? Én nem gondnok vagyok, hanem igazgató helyettes. Ezt jegyezze meg, különben ki van rúgva? Már megszoktam. Én leszek a legtöbbször kirúgott biztonsági őr az országban. Mi lesz az éjjel, igazgató helyettes úr? A szálloda vezetősége, beleértve jó magam is, egy kis vidám éjszakai meglepetés programot találtunk ki a vendégeknek. Igen? És mi lenne az? Kísértett kastély. Szellemek fognak itt szaladgálni. Ilyen lepedős alakok és ijeszgetik a vendégeket igény szerint. Igazi kísértetek? Persze, hogy igaziak, de nem avathatom be jobban. Az a lényeg, hogy maga semmire nem reagál. Itt ül és olvasgat, mintha semmi nem történne az épületben. Vagy akar inkább aludni? Nem, dehogy. Azaz, nem is tudom. Ha minden rendben lesz, nem rúgjuk ki holnap. De honnan tudom meg, hogy minden rendben volt? Onnan, hogy nem rúgjuk ki. Én nem várok tovább. Lefekszem. Ez egy ordas nagy csalás. Hol van még a reggel? Addig még történhet valami. Ne bosszantsál szívem. Te sem hiszed, hogy ez nem átverés. Holnap kijelentkezünk, és megyünk a rendőrségre. De az sem kizárt, hogy pofon is vágom azt a sumák gondokot. Témknőgyet. Rám rossz morám hutla borgészédi. Edgem kacs, másít ez lej. Menni lesz, nujdula. Ám rám immes mesgio finnédröt. Eko. Jaj. Feri! Ferenc! Ébredj már! Hogy? Mancika? Micsoda? Gyerünk, igyekezz! Indulnunk kell! Ilyenkor hová? Hát tudod, ide a szomszédba, kísérteni. Kivasaltam a lepedődet. Hogy én is minek agyalok ki mindig valamit. Úgy van, te főzted ki, hát most ne nyafogj. Igyekezz, mert Pistáik mindjárt kezdik. Jaj. Akkor induljál, és pont 2-kor bemész az első szobába. Nem látom az órám. Majd én kezdem a kereplővel, azt meg fogod hallani. Rendben. Gyerünk! No. Menjél, indulj már! Az a szárny van a legmesszebb. Jó, megyek már. Jaj. Francba! Jaj, nem, ide nem megyek. Ide se, jaj. Hova? Jaj, nem, ez sem. Elmegyek a fenébe. Na, mégis itt kezdtem. Ez az első, igen, ez az első. Jaj. Na gyerünk, itt még nem voltam. Bocsánat, jaj.
Hova? Hány szoba van még? Jaj! Szia, nagypapa! Látod, már nem ijedek meg? Miért nem válaszolsz, nagypapa? Éppen mentem volna pipilni. Te is? Na jó, én megyek. Szia! Jó éjszakát, nagypapa! Nagypapa? Csak nem maga a gondok. Ez nem igazi szellem! Át vagyunk verve! Nem látok semmit! Elcsiszott a lukam! Futás! Együtt a teljes szélhámos banda. Ebből a simliségből nagy balhé lesz. Az ziher. Ócska kis csalók, akik azt hitték, hogy átverhetnek jóhiszemű embereket. Ilyen csóró blöffel akartak minket megkaszálni? Na most mi fogunk szórakozni? Kicsit gajra vágjuk ezt a pöpeckérót. Benne vagytok? Ócska kis blöff? Szélhámosság? Na tessék, tessék, vádaskodjanak tovább. Hallgatom. Holnap csúsztatott étkezés reggeli délben, és most mindenki visszamegy a szobájába. Hú, ez meleg volt. Ezt hogy csinálta apuka? Ostoba ló, majd meglincseltek minket, maga meg újságot olvasott? Riasztólövésekkel kellett volna megfékeznie ezt a csürhét. De azt tetszett mondani, hogy maga semmire nem reagál, itt ül és olvasgat. Ezt tetszett mondani. Ki van rúgva? Hagyjad már, Feri, feküdjünk le! Hálás köszönet, Mancika. Tessék. Mi az úristen van itt? Miért nincs nyitva egy szálloda délelőtt 11 órakor? Jó reggelt. Legyen szerencsénk. Hol van az igazgató? Már is szólok neki.
Hát ez meg mi a fejbe lökött Sacramento? Csárlikám! Hát te! Nem is tudtam, hogy kiengedtek. Mi a szent szar van itt, Pistám? Mindjárt megőrülök. Hát így vezeted a szállodát, hogy délig alszol? Ja, ez csak egyedi eset. Meg fogom magyarázni. Inkább azt magyaráznék, miért nincsenek vendégek? Hogy nincsenek vendégek? Tele van a kastély. Minden szoba foglalt. Te most megint kamuzol? Hidd el, csúcsra vagyunk járatva. Ha akarod, végig csekkolhatod az egész házat. Van egy kis tütüd? Hogyan engedtek ki? Jól bútorozott ügyvédem van, szabadlábon védekezhetek. Szóval, megy az üzlet, Pistám. Semmi gond. Minden a legfájintosabb. Ez mi a csökött szentség volt? Elfáradt a vakonat. Kiesett a szög? Ez egy régi épület, Csárlikám. Hoppá! Ezt te csináltad? Én? Hát én itt álltam, ahol most. Félreültél? Velem is fordult már elő. Na. Na, melyek is, Pistán. A hónap végén ideugrok, hogy beszéljünk egy kicsit a pénznyelvén. Semmi probléma. Ez bevétel, Csárlikám. Na, csövi. Zeza a drak. Immesgésték. Miben segíthetek a hölgyeknek? Tudjuk, ki ez a kard. Szavolyai Jenő hadvezéré. Ismerős név. Ki is ő? Aki építette ezt a kastélyt. Hát persze. Mit mondtak? Ővé ez a kard? Az Olimp Mancini fiái. És a fia kardjával jelzett. Azt nagyon jól tette. Sőt, igencsak lekötelezett. De mit akart jelezni? Mi átmegyünk abba a wellness fürdőbe. Nem jön velünk? Hát Jézusom! Feri, gyere, nézd meg, mi történt a konyhában! Éppen befejeztük 32 pécsi szelet panírozását, amikor az egész tepsi tartalma hús felrepült a plafonra. Tessék, nézd csak meg a saját szemeddel. Ilyet még nem is láttam. Ez hogy történhetett? Most mondd meg, hogy lesz ebből ebédre rántott hús? Ki tehette ezt? A fazi! Jaj, nem! Jézus Mária! A jókai bableves, jaj, nekem! Az nem lehet! Most mit csináljunk? Mit? Főzzetek újat, ne jajongjatok. Jaj! Konnak úr, felháborító, hogy mi történik ebben a szállodában. Valaki behatolt a bezárt szobánkba. Az kizárt. Éppen csak elmentünk reggelizni, és mire visszamentünk, feldúltak mindent. Jöjjön, nézze csak meg! Botrány! Nézzük. Tessék! Tessék? Erre. Na? Követelem, hogy azonnal rendeljenek el vizsgálatot. Mit kéne vizsgálni? Hogy ki csinálta ezt? Na mégis mit gondolnak? Ki tud egy bezárt szobába bemenni? Na ki? Nem jönnek rá? Maguk akartak kísértetet? Tessék, megkapták! Konnak úr, jöjjön gyorsan, nem tudom elzárni a zuhany, teljesen elázott a szoba. Igen, kisasszony, már is azonnal intézkedek. Vízszerelőt kell hívni a faluból. Hol a fenében vagy? Mit csináltál ott? Aludtál? Most, amikor kalamajka van a szállodában? Nekem mondja apuka. Azért bújtam el. Percenként törték rám az ajtót valami problémával. Csak tudnám, mi a rosszabb történt. Én is ezen agyalok reggel óta. Gyorsan! Egy vendég fenn van a tetőn! Hol? Menjünk! Ó! Ezért a húzásért valaki felelni fog, azt tuti! Mi lesz már? Mit sasolnak? Rámozdulna már végre valaki, hogy ne kelljen itt dekkolnom? Na végre, itt a Baldó Verdiri! Olyan balét csapok, ha lekolbászolok innen, hogy a haja is leég! Ne hadonász,
Anyukám, megmozdítaná a seggét, vagy itt akarsz szivatni estig? Gyorsan a nagy létre! Miért nem húznak már a dolgok? Asszonyom, felvilágosítani, hogy miért mászott oda fel a férje? Nem tudom. Mikor felébredtem reggel, nem volt az ágyban. Mit bámulnak? Nézd, a nagypapa megy valahova. Nem megyünk utána? Én inkább megnézem, hogy esik le a bácsi. Hol van már az a baromdiri? Jó a műsor? Mancini grófnő, először is szeretném kifejezni hálámat, hogy tegnap éjjel megmentette a családunkat. Ez igen derék cselekedet volt, de azt kell mondanom, hogy ön kicsit kezd túlpörögni ebben a szellemi tevékenységében. Nem érteni, mit beszélsz. Kérés volt tőled, és most következni te. Én? Miben következek? Ki az kisgyerek? Miféle kisgyerek? Tibike, hát te meg mit keresel itt? Menjél szépen vissza játszani, gyere! És ugye senkinek nem beszélsz erről a néniről? Az unokám, a szemem fénye. Nagy szellembarát ő is. Megható. Én is szeretni, fiam. Pont ígyen. Csak ő tud szabadítani engem. Elhagyni árnyékvilág. Neked kell hozni ruha, amit viselt. Mondhatok egy apróságot? Ha jól tudom, a fiacskája több 100 éve letette a kanalat, amit szörnyen sajnálok így utólag is, és... Én megtenni, amit te kérni. Neked kell következni. Nem leszek könyörület, ha alku nem tartani. De grófnő, ez teljesen lehetetlen. Honnan a fészkes fenéből szerezzek ilyen holmit? Valami múzeumból? Legalább adjon écát. Francba a szellemekkel. Agyament követelés. Ezt nem lehet teljesíteni. Na, vigyázzon! Csak lassan! Én megmondom a frankót, Dirikén. Ez nagyon durva lökket volt. Hazamáznia, hogy nem parázok, de ezért kártérítést fog perkálni. Én? Maga mászott fel ide? Hogy én másztam fel? Most velem akar kekeckedni? Engem kóstolgat? Hölgyeim, volna egy kis idejük? Elmondhatatlanul szükségem van a segítségükre. Na jó. Tehát arról van szó, hogy ez a Mancini szellemnő valami holmit akar a fiától. Ezt követeli, de azt nem értem miért. Mi a búbánatért kell neki ruha? Az engem mocskosul nem érdekel, hogy mit sumákolnak itt. De hogy én nem akartam a tetőn ébredni, arra leteszem az esküt. Talán mi cipeltük oda. Hagyja már békén. De a fia meg tudná váltani, és a ruhája által talán kapcsolatba tud lépni vele. De honnan a túróból kerítsek ruhát valakitől, aki több 100 éve alulról szagolja az ibolyát? Életveszélybe voltam, és ezért kártérítés jár. Azonnal és kápé. Menjen már! Ezt a kastélyt csak 1720-ban kezdték építeni. 12 évvel az anyja halála után. Vagyis nem a kastélyban halt meg. Hát hol? Hát te itt vagy. Már mindenhol kurkáztam utánad. Be kell menned vigyázni Tibikére, mert belázasodott. Igyekezz. Kvaterkázol hölgyikékkel, mi meg a nyelvünket lógatjuk. Ne szeretj! Maga felmászott, és most zsarolni próbálja a szállodát. Anyukám, mondták már, hogy ne szóljál be? Mit mondtál, te tetű? Na, kér még valaki? Na, hát nem is olyan nagy a baj, Tibike. Nincs is lázacskánk. De érzem, hogy remegek. Mindig arra a nénire gondolok a pincében. Tudod mit? Kimegyünk pecászni, és megfogjuk azt a pancsararcsát. Most nem akarok horgászni. Inkább menjünk a cukrászdába. Ott talán megnyugszom.
Bizony előfordul, hogy régi épületekben, várakban, kastélyokban szellemek ütnek tanyát. A régi templomokban is vannak? Hát, ha elég régi és sejtelmesen romos, akkor bizony előfordulhat. Ez itt például elég régi? Várj meg itt! Mindjárt jövök. Sajnos már zárva a templom, elnézést. Tisztelendő atyám, bocsánat a zavarásért, de egy nagyon fontos felvilágosítást szeretnék kérni. Hát legyen, mondja. Én vagyok a Savoyai kastély igazgató helyettese, és a Savoyai család érdekelne. Hallottam, hogy nem régen nyitottak ki. Hogy nem láttam önöket még a misén? Szeretnék összegyűjteni minden a Savoyai családhoz kapcsolódó tárgyat, emléket. Itt a templomban nincs véletlenül ilyesmi holmi? Hát alig. Van 2 ezüst gyertyatartónk, amit Jenő herceg ajándékozott a felekezetnek. Ott vannak az oltár 2 oldalán. Igen, igen. Jaj, de szépek! Tehát nincs más semmi? Semmi egyéb. Azaz, várjon csak! A sekrestjében van egy selyemtakaró, amiben Jenő herceget a keresztvíz alá tartották. Megtekinthetném, Szent Atyám? Bele van hímezve a Savoyai család címere és Jenő herceg monogramja. Atyám, nem adná ezt kölcsön? Egy vitrínben kiállítanánk a kastély előcsarnokában. Nem. Ja. Ez templomunk legszentebb darabja. Maga Mazzarin bíboros volt a keresztelő pap. Az anya bizonyos... Olimpia Mancini. Úgy van. Nos, ő itt halt meg a Mária Rend kolostorában, aminek a helyén ott épült fel a kastély. Ezt a kelmét a krónikák szerint nagy szeretettel őrizte haláláig, és a rendre hagyományozta. És egy napra sem adnák kölcsön? Semmiképpen sem. S ha megbocsát, nekem dolgom van. Szívesen látom önöket a vasárnapi misén. Szoktak, nem? Templomba járni. Hogyne szoktunk. Ide is eljövünk hamarosan. Ezt igazán örömmel hallom. Gyere, Tibike! Menjünk gyorsan haza! Csak az a keresztelőtakaró menthet meg minket. Ha nem szerezzük meg, nézhetjük majd a pusztítást, amit az a szelleményben okozni fog. Jaj, apuka, hagyjon már ezzel a kísértett marhasággal! Te csökönt agyú, hát nem veszed észre, hogy mi folyik itt? És ha holnap reggel az összes vendég fent fog csücsülni a tetőn? Ugyan már! Az a barom részegen felmászott és annyi. De Ferikém, egy templomból lopni, az nálam leveri a födőt. Én nem vagyok benne. Miért nem bízunk meg valami profitolvajt? Ha a Pista szólna Charlie-nak, ő biztos ismeri ilyet. Én? Dehogy szólok. Nem avathatunk be senkit. És arra nincs idő. Ezt ma éjjel le kell bonyolítani. De csak akkor, ha holnap este visszavisszük. Menjenek csak! Én ebben a hülyeségben nem veszek részt. De részt veszel. Ebben a családban nincs külön-külön. Na, Bill, 20 percenként kell ellenőrizni a gyerekeket. Ugye nem alszik el? nem fog, menjünk már. Ha bármi van, hívjon fel a mobilon. Hová mennek ilyen késői órán, ha kérdeznék a vendégek? Szabadtéri moziba. Jó szórakozást! Most persze nem akar moziba vinni. Vilma, te kint maradsz és őrködsz. Ha bárki erre jönne, kuvikolsz. Mi 3-an bemegyünk. Semmit nem látok. Menj kőbe ezzel a napszemüveggel. Na. Jé, de világos van. Na, gyerünk, gyerünk. Mi van? Miért nem megyünk már? Itt is
is van ablak, ez nem jó. Halkabban, Pistán! Ott hátul van a legalacsonyabb ablak. Ott állítjuk fel. Éppen ma volt egy különös eset. Egy vendéget reggel a kastély tetején találtak. Oda nem mászhatott fel csak úgy. Higgyed, bolond, ég a Duna. Na, gyerünk, haladjunk. Ugyan már kísértetek. Maga butaságokat beszél össze-vissza. Hallotta? Mintha arra betöltek volna egy ablakot. Hallottam hát. És arra csak a templom van. Nézzük csak meg, siessünk. Hozom a kulcsot. Anyuka huhog, menjünk! Akkor fussunk! Ajaj, hova megyek? Elment az eszetek, eltörött a farokcsontom. Gyorsan fussunk, ketten jönnek! Ne arra, onnan jönnek! A kertek alatt szaladjunk! Ferikém, mi van? Gyere már! A létra! Hagyd a fészkesbe! Ez betörésnek tűnik. Itt jöttek be. A keresztelő lepel. Eltűnt. Ezt megúsztuk. Le kell mennem a pincébe. Ti zárjátok be az ajtót, és kereshetek alibit. No csak, ennyire rossz volt a film? Figyelj rám! Maga nem látott semmit. Sajnos, pedig szívesen elmentem volna magukkal. Ma éjjel ki sem tettük a lábunkat a kastélyból. Különben ki van rúgva. A vége világos. A többéből egy szót sem értek. Mancini grófnő, itt vagyok. Na, mit hoztam? Ruha nem maradt fent Savoyai úrtól sajnos, de itt van a Jenőkek keresztelési takarója. Ez megfelel? Oui, c'est parfait. Ó, én kicsi fiam. Ez lenni nagy öröm nekem. Lenni nekem is, mert akkor minden rendben. Mikor tetszik elutazni most azonnal? Utazni? Hova? Hát innen el. Előbb beszélni fiammal. Ha ő megbocsátani, akkor megyek. A fenébe. És mi van, ha rossz napját fogja ki, ha nem bocsát meg, akkor marad? Örök időkre. Most menni? Hagyni magamra? Je veux être seul. Nem beszélhetnék én is a Jenővel? Hát, ha rá tudnám venni Most! Ferikém, kelj fel! A helyi polgármester keres. Kelj fel! Mi? Történt valami az éjjel? Semmi az égvilágon. Biztos? Nyugodj meg, minden rendben van. És egy vendég sem ment el. De akkor egy vendég mégis elment. Egy kényes ügyben keresem.
Tegnap éjjel betörtek a templom sekrestjéjébe, és eltűnt egy rendkívül értékes holmi. És nekem mi közöm ehhez? Maga tegnap járt abban a sekrestjében. A plébános elmesélése szerint maga nagy figyelmet fordított arra a holmira. Milyen holmira? Azt se tudom, miről van szó. A plébános nem akar rendőrségügyet csinálni, ha önként visszaadja. És soron kívül meggyónhatná a vasárnap. Ez roppant kedves a plébános úrtól, de nincs mit meggyónnom. Én mindent a családomért csináltam. Megvan a terítő. Ma reggel bementem a sekrestjébe, ott volt az oltárra terítve. Az hogy lehet? A saját szememmel láttam, hogy nem volt ott. Én se értem. Egész éjjel imádkoztam, de semmi zajt nem hallottam. Elnézést kell kérnem a gyanúsításért. Kérem, már el is felejtettem. De a létra, az is ott volt. Jó kis létra. Pont futja majd belőle az ablak beüvegezésére. Mi? Abból legalább 10 ablakot is beüvegeztethetne. Szent Péter kulcstartója legyek, ha értem. Én igen. Azaz elnézést kérek, de rengeteg dolgom van. Vasárnap hálaadó misét tartok. Magukat is várom. Köszönjük, de mi is tartunk. Kedves Jenő, azért jöttünk ide, hogy kifejezzük hálánkat neked, amiért megbocsátottál édesanyádnak, és voltál szíves ezzel megszabadítani bennünket tőle. Egyúttal hálásak vagyunk, hogy neki köszönhetően fellendült a szállodánk forgalma. Bár az egész az én ötletem volt, kettőnk együttműködése mentette meg a vállalkozást, ami nélkülünk biztos csődbe ment volna. Már bocsánat, apuka, de ez nem igaz. Ha mi nem vagyunk, ez a fiatalember, akinek fogalma sincs egy szálloda vezetéséről, már régen földön futóvá tette volna a családunkat. Apuka, ezt fejezze be. A gyerekek előtt ne gyalázzon. Talán nincs igazam, de ezúttal nagyvonalú leszek. Elfelejtem a baklövéseidet, ha most kinyilvánítod hálás köszönetedet. Nekem és a hercegnek. Ugyan már, apuka, lezikáljon. Pistukám, most az egyszer csináld, amit kér. A Feri békülni akar, nem akacskodj. Gyerekek, menjetek, szaladgáljatok egy kicsit. Megsüvegelem, herceg, bár karcolásom sincs, hogy mit kell megköszönnöm. Apukának is. Apuka, fogadja köszöntésemet a remek marhaságért, ami remélem az utolsó volt. Nem hallottam, hogy hálás köszönet. Ugyan már, talán térdeljen le eléd. Elégedj meg ezzel. Egyesség a kicsit is nagyra emeli. Te sem csizmában mész a mennyországba. Ez az a part, amelyik repül. Én szinte borzongok tőle. Mi csak ezért jöttünk ide. Mi is. Szerintem is. Borzongok tőle. Szerintem is. Igen. Tessék, nyugati szár, 2. szoba. Mondja, tényleg nincs már kísértet a kastélyban? Nincs. Szellemtelenik vagyunk, hölgyem. Jó pihenést. Azt mondják, nincs már szellem a kastélyban, de én nem hiszek nekik. Gondnok úr! Szeretnénk elköszönni. Napok óta nyoma sincs semmilyen aurának. Úgy látszik, ez a Mancini grófnő szedte a sátorfáját. Meg hírt kaptunk, hogy még 2 újabb kastélyban láttak kísértetet. Nem árulhatjuk el melyikbe, mert elsők akarunk lenni. Viszlát! 2 újabb kastély. A francba. Lekoppintottak. Nem baj, nagypapa majd kitalál valami újabb stiklit. Menjünk, Tibike! Kifogjuk ezt a pancser harcsát. De most kimegyünk inkább a Dunához. Tibike, elárulom neked. Abban a tóban nincsenek is harcsák. De ha csak egy is van, az tényleg pancser.